Sok szeretettel köszöntök mindenkit az Impulzusok című könyv bemutatóján. Itt lehet látni, ugye Marti Hajdú György és Bogdán Nándor alkotása. Hírlevelek indultak el pár évvel ezelőtt, ugye az önazonos vezetőműhely hírlevelei. Egyszer csak ezekből a hírlevelekből egy könyv született, és igazából ugye a hírlevelek is arról szóltak, hogy az emberek kapnak reggelente egy kis impulzust, hogy legyen min gondolkozniuk. Én először inkább arra reagálnék, hogy mit alakítottak rajtam a hírlevelek, illetve a könyv. Én azt gondolom, hogy sokkal jobb ember és sokkal jobb kulcs lettem azzal, hogy ezeket a hírleveleket írtam. És nyilván a Nándi hírlevelét olvastam, egymást támogattuk egyben, tényleg egy közös munka volt. Tulajdonképpen, hogy másak lettünk. Hát persze, hát minden egyes eset, minden egyes ügyfél, minden egyes közösen tartott tréning, az egy tapasztalás volt, amit aztán utána közösen dolgoztunk fel. És a legnehezebb dolog mégiscsak ez, ami valóban a könyv borítója, hogy kezet tudj fogni önmagaddal, hogy el tud fogadni azt a valóságot, ami persze mindig szubjektív lesz, mert végül is te ítéled meg magadat, de valamiféle valósághoz közelítő élmény, hogy ezt el tud fogadni, hogy te ilyen vagy, és ehhez képest kell, hogy a döntéseidet meghoz, és ne próbálj állandóan megfelelni valami másnak. Ha minél előbb barátságot kötsz azzal a tükörképpel, annál könnyebb lesz az életed. És nem tudom, hogy az én gyerekemnek, aki mondjuk 27 éves lesz, hogy ő jól helyen tudná értelmezni ezeket a kérdéseket, vagy jól tudná szembenézni önmagával. Valós válaszokat tud-e adni, vagy még mindig egy illúzió tartja őt sakban. A tükörképpel való készfogás, ami szerepel a borítón, ugye ez valóban nagyon jól szimbolizálja azt, hogy tudsz, ez az önazonosság kérdése, hogy valóban az vagy, akit a tükörben látsz, illetve elégedett vagy ele vagy nem. Az embernek sok baja tud lenni saját magával, aki nem tudja ezeket rendezni, annak még több baja van a világgal. Hogyha ezt a könyvet netán a Gyuriék 60 évvel ezelőtt írták volna meg, akkor én nekem valószínűleg sokkal sikeresebb életpályám lehetett volna. Élvezd a pillanatot, előbb is ezt idéztem, ez volt az egyik, ami életvezetési stílusban hatott azért rám, hogy megtanuljam élvezni az adott pillanatot, és ne arra gondoljak, hogy holnap mi lesz. Én ezt egy nagyon hasznos és nagyon-nagyon fontos könyvnek tartom. Egyébként pont azért is tetszik benne minden, mert hogy nem hosszú, nehezen olvasható pszichológiai okfejtések szerepelnek benne, hanem pont annyi, amennyit egy ember szerintem, mondom, ebben a fajta életritmusban, amiben élünk nagyon sokan, ebben úgy tehet magáévá, hogy el tudja vinni magával ezeket a kis kérdéseket, amelyek minden rövid írás végén ott vannak. Akinek meg van nagyobb elmélyülési kedve, az egyébként elővéve a mobiltelefonját, ugye a QR kódokra szépen rá tud menni, amelyeket azt gondoltam, foglalkoztál te különben reklámmal valamikor? Never ever. Csak hogy kérdezzem, mert most így hirtelen az jutott eszembe, az előző hogy... életemben, de akkor még denevér voltam, mondta Péter Fibori. Gratulálok!